Viktor az merre volt? Itt a Viktor, gyere ide, megdugla! Annyira káosz. Na. Világ egyik legjobb játéka ma értük szerintem. Viktor, tudod mit kell csinálni? Na ne erőszakoljatok fel, légy szíves! Már ez erőszaknak nem egyeztem bele! Ez erőszaknak számít! Tudod, úgy csinált, hogy felfele nézel, és akkor... Úgy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Estek. Nagyon köd. Ez milyen kedvence úgyis. Ajjaj, ajjaj. Figyelj, Kocka lefogott! Ugye nem tudtuk egymás Vivi, felére Vivi, állni. ugorj a fejemre, ugorj a fejemre. Nem. Ugorj a fejemre, ugorj a fejemre. Kontrollál! Gratulálok, várjál! Basszátok meg! A teamwork! Azt, hogy elő nem menekülsz. Állva. Vivian, téged is elkapták, vagy? Nem. Én Nem, vágom. hát hogyha megnézed a tabot, akkor látod. Jönnek. Free game. Ez free game volt. Viktor, fordulj meg. Egy ötletem. I may not have a brain, gentlemen, but I have an idea. Hogy te kerts? Ez még így a játék elején, tudod, ez még így Vágom. tud Ezt működni. vágom. Így is lelátok. Sőt, hogyha itt jön ugye az, akkor az is nagyon szuper jól tud működni. Nem lesz. Szia, Bence. Beszéljük valaki. Speak, speak. Ne, ilyen is van. Kedves mi kérdés, játszanak? ki van metrokoppal? Jó, akkor nem én voltam. Találjuk meg ezt a medvét. Ki volt a Még jó, hogy metrokoppal? válaszoltak a kérdésre. Halló? Halló! Ki van a metrokoppal? Nem tudom mi a halál az. A gázállarcos player modell. Hát az nem én vagyok. Ó, hogy itt is lehet menni. Gyuri. Na? Fordulj vissza. He? Ez nem a negyedik, vagy csak ne érjél hozzám, ha meglátsz. Te voltál az! Vagy te voltál az, bassz meg! Jaj, bocs! Úgy értettem, hogy az elbetűvel élek hozzá. De hogy azt hittem, hogy az elbetűvel kell, hogy... Jó messzire mentem. Ó, ez nagyon epic pro gamer manőver volt. A legjobb moment volt. Koke moment. Nem, és nem tudok most átadni. Ugye nem kell. Nem, lehozzuk ezt ketten, Nami. Nem olyat, hogy izét keresünk. Menj innen! Hogy nem jössz ide, menj innen, menj innen! Gyere te is bújjál, Viktor, éppen komoly gamingben vagyok, légy színe hangoskodj. Bújjál te is, jó, bújjunk le. Szóval lehozzuk, jó, azt lemináljuk. Lemináljuk. Hát sem tudom, hogy tudok eljutni. Te hova lettél? Figyeld! Mindjárt. Ez pík, tesó. Értem. Látok egy? Ó, hoppá! Ó, nem volt bula. Csá! Látom. Nem, hangja van, nem. Mi? Ja, hát Endre keressek, akkor csinálunk egy ilyet amúgy.
Hallom, 3 házak, Gangnam Style. Gangnam Style! Ez én vagyok. Majdnem bepisíltem. Gyere, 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 gyere! Ide! Tomi, nem jó, az nem. Jó, fuss tovább. Goon squad! Jövök veled. Domi, az nem jó. Hát én addig fogok itt bujkálni, ameddig nem talál itt meg valaki. Nem! Ez az! Ne, Macy nem. Ne! Wow. Fölérez leesik! Menj, Domi, menj! Én futok. Famous last word. Miért nem tudok futni? Mi a fog az? Gyere, Domi! Jó van, fasz! Jó, bírom, kifogytam staminából! Bózó! Meg vagy! Na, lesz hú, de jó spot volt, mi? Aj. Ezek meg is érdemelten, hogy lezuhantál faszba. Ez nem jó. Ne, geci! Tudom pontosan, hogy hol van. Látod? Aha. Nagyon be fog válni. Le ne essé. Igen, minden reményük rajtad van. Ja, már nem érdekel. Na hát ez már kurva jól indul. Szerintem fordítva kellett volna, hát adom, hogy ügyesebb. Fél lefogásnak, figyelj. Hallod, mint a szar. Várjál. Hát be kell fordulnod ugye ugrás közben. Ja. Jó. Jó, én nekem meg nem ugrik. Dobi csak lesétált, bassz. Én csak lefutott. A GTA-ról, hogy most akciós. És odaírtam, hogy leszel a Sugar Daddy-m. Dobi, menj! És Én a megyek. csávó megvette nekem a GTA-t. Domi, az nagyon jó. Ne arra, balra. Igen? Ott. Micsoda play. Azon gondolkozok, hogy megvegyem az ingyenes autót, ugye a prémiummal jár, vagy ne vegyem meg, vagy ezen... Ne? Oké. Hát Nekko az biztos tudja. Bagoly vagyok. Hol Hol a bagoly? Éjszaka. Án! Ebből már csak rájöttek. Mi van szárva? A múcsi verjem alá. Senki nem vette észre, és most mozdult meg. De hol a faszom van amúgy? Pillanat, tesó. De az megcsíp. Melyik fán van? Nem bírom. Domi, ne add fel. Gyere, Domi. Menj. De melyik fán van? De hol van? Na hol bújt ez a meleg? Megvan a következő standomat, hova fogom rakni. Hallottam, valaki pofázott. Benzinkutas leszek. Elegem van, hol van? Mondd el nekem. Én is azt csinálnám. Honest reaction.